a germán győz! Hangos kiáltásokkal bíztatták a nézők a gladiátorokat, akik a győzelemért küzdöttek az arénában 2023-ban Gorziumban. Idén is lesz majd lehetősége mindenkinek a harcosoknak szurkolni. Az idei évben április 27-én és 28-án repülhetünk vissza az ókori Rómába. Az utolsó áprilisi hétvégén szervezi meg a Szent István Király Múzeum hagyományos tavaszköszöntő rendezvényét, a Floráliát. Közép-Európa legnagyobb szabadtéri régészeti parkjában ezúttal Septimius Severus császár 202-ben tett látogatása elevenedik majd meg. Septimius Severus császárt vesszük elő újra, ha lehet így fogalmazni. Ugye korábban is nagyon sok alkalommal őhozzá köthető események, illetve rendezvények kerültek betervezésre a programsorozatba. Ugye a császárokkal igyekszünk egy picit játszani, hogy ne minden évben ugyanazok a programok, ugyanazok az események kerüljenek terítékre, így korai római kortól késő római korig azért igyekszünk végigmenni, de olyan császárokat választani, akik valamilyen szinten megfordultak, vagy valamilyen közük volt természetesen ehhez a tartományhoz. Septimius Severus császár pedig épp ilyen uralkodó volt. Írásos emlékek szerint 202-ben tett látogatást Pannonia provinciában. Talán az egyik leghíresebb gorziumi lelet, aminek elég kalandos sorsa volt, hisz Székesfehérváron a budai városkapu fölé volt befalazva. Az egy templomnak az újjáépítéséről szól, amit Septimius Severus finanszírozott, hát tulajdonképpen a látogatása kapcsán, amit itt Pannoniában ejtett meg, és hát ennek a megelevenítése zajlik tulajdonképpen. A császári látogatás mellett azonban számtalan érdekesség. A tavaly első alkalommal szervezett kocsiverseny idén is szerepel a programban, de hagyományőrző bemutatók és múzeumpedagógiai foglalkozások sora is várja a kilátogatókat jövő hétvégén, és teremtenek hamisítatlan római kori hangulatot. Rabszolgákat fognak árusítani, gladiátorokat kiképezni, alapvető római katonai kiképzést tartanak, ezt a teljesen apró emberektől a felnőttekig, nekik egy viszonylag nagy táboruk lesz a látogatóközpont mellett. A programok iránt érdeklődők kijutását idén is segíti majd a múzeum buszokkal. A szabadtéri események mellett pedig megnyílik a látogatóközpont kiállító termében a Csók István képtár új kínai agyakatonák, az első kínai császár halhatatlan őrei című kiállítása is. Mindenkinek ajánlom a rendezvényt, nem csak a szabadtéri részét, ami nyilván a római kort fogja megidézni, hanem ekkor már látható lesz a Csók István képtár kínai kiállításához kapcsolódóan az agyakatonák bemutatása a kiállító térben. Ezentúl idén is várják majd római kori színházzal a látogatókat. Gorziumi komédia címmel készülnek ősbemutatóra a régészeti parkban. A darabot Matúz János jegyzi íróként és rendezőként, és kifejezetten Septimius Severus császárhoz kapcsolódik majd az előadás. A Floráliára jegyek elővételben kedvezményesen megvásárolhatók online és a Fekete Sas Patika Múzeumban, ahol akár a buszjáratokra szóló jegyeket is meg lehet majd váltani. A menetrendet, a részletes programot és a jegyinformációkat mindenki megtalálja a Szent István Király Múzeum honlapján.